Szeretettel üdvözlök mindenkit, Homolya Borbála vagyok, akik itt szívvel, lélekkel, minden sejtemmel földanyánkért és a gyermekekért fogjunk össze jelszóval. Most is szintén a gyermekekért szólok, olyan értelemben, hogy nem állja az a mondásom ma, amit eddig mondtam, hogy ezek nem az öregség betegségei, hanem ifjúságunk bűnei, félrelépéseink. Mert sajnos a szülők nem odafigyelésével most jutottak hozzám a hírek, ha bár azelőtt is tudtam, hogy léteznek ilyen dolgok, hogy 5-6 éves gyermekeink abba betegednek bele, mert a szülők nem odafigyelően táplálják a gyermekeket, tehát bronchitiszük, alacsony immunrendszerük van, és sajnos ez a nagy fölkiáltójel még a segélykérésbe, hogy az orvosok sem figyelmeztetik a szülőket, hogy változtassanak gyökeresen a táplálkozáson, hanem tömik a gyerekeket antibiotikummal, megint tömik antibiotikummal, és antibiotikummal, ami még jobban gyöngíti az idegrendszer, az immunrendszert, a szülők pedig meg vannak győződve, hogy de még milyen nagyon jó vastapsal az antibiotikum. Nagyon-nagyon szépen kérem önöket, drága szülők, nagymamák, hogy odafigyelően, fogjunk össze a gyermekeinkért, és változtassuk a táplálkozásunkat, a sok cukor, sok hús, a fehérliszt, és a többi. Vannak makrobiotikus szakembereink, pont aki most is itt áll velem szembe, Telek Lajos, aki segít, éppen azt mondta, hogy vettek $100 csak víztisztítót, már az is sokat jelent, hogyha tiszta vizet iszunk, és nem adunk olyan sok édességet a gyerekeinknek. Végtelen hittel, hogy felelősséget vállalunk a gyermekeinkért, az ő egészségükért, elkezdünk gondolkozni az egész családnak az egészséges táplálkozásáról. Nem vegetarianizmusról beszélek, hanem makrobiotikáról, minél kevesebb hús, minél kevesebb cukor, édesség, és minél távolabb az üzleti táplálkozástól, és amennyit csak tudunk, szeretettel, saját kezünkkel, és valóban úgy áll, hogy az egészségünk a kezünkben van. Attól függ, hogy a kezünkkel mit, mennyit viszünk a szervezetbe. Ehhez kívánok, tárjuk karjainkat, és öleljük át az egész világot, a gyermekeink és a világ egészségéért. Köszönöm.